Nos, emlékszem el, amikor először megláttalak. Talán rád emlékszem a legjobban. Ahogy egymásra néztünk, akkor nem tudtam, vagy tudhattam, milyen átalakuláson is mész majd keresztül bennem s szememben. Persze tudtam én, és mondogattad, te is tudtad, hogy nem vagyunk s voltunk egymáshoz valóak. De ilyen ez, amikor két molylepke repül a gázlámpa felé, akkor mindketten megsebződnek. Talán túl közel mentünk hozzá? Vagy a tűz hideg volt, s te mégis megfagytál? Nos, nem tudom pontosan, de a metamorfózis, mint kegyetlen és lelketlen konkvisztádor, a sejem szallagokat a szemem előtt levágta, és hagyta a porba hullani azt. Tudom, tudom, ti mind sokan mondtátok, barátok, hogy mindennek meg lesz majd az ára, és mégis balgár hittem a szerencsémnek, de az elhagyott. A hírek jöttek és mentek, mióta nem láttam tested, és változás nem maradt a láb. Az egykor volt ragyogó szemed egy fekete lyukká szublimált, s mint egy vákum úgy szippantotta be testemet, s vele együtt minden reményem. Magadnak való vagy, harsogtad. És igen, lehet, igazad van, de nekem van bizodalmam az emberekben, nem úgy, mint néked volt, ha volt. Mondjuk ebben az esetben ez egy otromba példa, hiszen benned is volt feléd, és látod, hogy jártam. Miért nem duruzsolsz már, kérleltél, és én elgondolkoztam, vajon hová lett a szép világ? Ami pár napja a szenvedélyem volt, az most arra tovaszált, mint egy moly lepke? Pedig most kerestem, és kérleltem. Úgy rohadjak meg. Kutattam mindenit. Nosztalgia mozit vetítettem a tudatalattimnak, de mind hiába a dopamin tartályom üres volt és porzott. Sajnálom, minden tőlem telhetőt megtettem, és mind hiába elvesztél bennem. De hogy hová, azt már nem tudom, és igazából lehet, hogy nem is érdekel. Csak muszáj leírnom, mit érzek, vagy azt, hogy mit éreztem irántad, mert különben teljesen elfelejtelek. Nem. Nem vagyok beteg. Vagy legalábbis nem tudok róla, de szerintem ritka lehet ilyennyire fiatalon Alzheimeresnek lenni. Bár néha az életben jó lett volna. Nos, ismét visszaemlékszem arra, kinek először láttalak. És megnézem a képünket, amin boldognak tűntünk. De tudom, hogy csak azt szeretted, az imponált, hogy szerettelek. Mert nem szeretsz, és szerethetsz te mást ezen a földön, csak saját magadat. Tudom, hogy ez fáj, és az is lehet, hogy rosszul esik, hogy szememben így megcsúnyultál, de már annyira nem érdekel. Csak magam miatt írom le, hogy ne felejtselek el.